Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ez egy jóslás, de nem tudom, hogy milyen témáról lesz szó, hiszen megkérdezzük a kártyát, és a kártya fogja majd mutatni azt, hogy mi fontos jelenleg. És én indítanék is. Itt látható egy tolvaj, tehát ez a téma most nagyon fontos lehet számodra. Ez persze egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást, amikor nem tudjuk azt, hogy mi a kérdés konkrétan, hanem odafigyelünk arra, amit a kártya mutat. Ebben az esetben ez a személyes jóslás, mint mindig minden jóslásnál 4000 forint. Ennél az általános kivetésnél a fő téma most a tolvaj. Lehet, hogy valaki ellopott tőled valamit, és tudni akarod, hogy ki ez a személy, miről van szó, megtalálod-e azt, amit elvettek tőled, visszakapod-e ezt, de ez nem biztos, hogy az anyagiakat vagy egy bizonyos tárgyat jelent, hanem azt is jelentheti ez a kártya, hogy valaki rabolja az idődet, az energiádat, vagy voltak nálad tervek, ötletek, és valaki ezt átvette, ellopta tőled. Megnézzük, hogy mit mutatnak még a kártyák ezzel kapcsolatban. Épp azt akartam mondani az előbb, hogy a tolvaj segíteni is tud, hiszen el tud távolítani kellemetlen dolgokat, és pontosan erre utal a kép. Amikor a hátad mögött ott vannak a botok, mint egy kerítés, és eddig úgy érezted, nem megy tovább. Elérkeztél a kerítéshez, de nem tudod, hogy mi van a kerítés mögött. Azon kívül itt vannak korlátozások, sőt fájdalmak is, hiszen ez bánt téged, hogy nem jól alakulnak a dolgok. Ebben az esetben a tolvaj segít, hiszen eltávolítja ezt a kellemetlen helyzetet, eltávolítja az akadályokat. Itt ezen a képen két irány látható. Ha azzal foglalkozol, ami eddig megbántott téged, akkor tényleg nem mennek előre a dolgok, mert benne maradsz ebben az energiában. De ha ezt el tudod engedni, és vannak tervek, meg megvan a bizalom, hogy minden ilyen szépen alakul mögötted, illetve ami a kerítés mögött van, ami esetleg még nem látható, akkor jóra fordulnak a dolgok. Sőt, itt látható egy szerencsés fordulat. Benne vagy ebben az időszakban, ami eddig kellemetlen volt, vagy fájdalmas volt, lehet, hogy ezt még érzed, de legyen meg a bizalom, hogy a napokban, vagy a következő hetekben a tolvaj eltávolítja ezeket a dolgokat, és lesz egy szerencsés fordulat. Amennyiben valaki tényleg ellopott tőled valamit, és átélted ezt az eseményt, ami megbántott téged, szomorúvá tett téged, itt lesz egy szerencsés fordulat, mert kiderül az igazság, rájössz arra, hogy ki a tolvaj, vagy visszakapod ezt a dolgot, amit elvettek tőled. Itt látható a bíróság. Lehet, hogy ez egy bírósági ügy, és eddig veszteség volt, de most lesz egy szerencsés fordulat. Vagy ez a bírósági helyzet jelentheti azt is, az igazság, vagy az igazságtalanság,
hogy benne voltál egy bizonyos helyzetben, és most kiderül az igazság, lesz egy szerencsés fordulat. Lehet, hogy például a munkahelyen valaki ellopott valamit, és rád fogta, és eddig mindenki úgy gondolta, te vitted el, de most kiderül az igazság. Itt a fa jelenti a gyógyító erőt, és itt rendeződnek a dolgok. Lesz egy stabil helyzet, ahol le tudsz gyökerezni. Itt a halál kártyája lehet egy örökösödési ügy is, ahol valaki ártani akart neked. De ennek szimbolikus jelentése van ennek a kártyának, és ugyanúgy, mint a tolvaj, gyakran segít, hiszen lezár egy bizonyos életszakaszt, ami eddig fájdalmas volt számodra. Itt ez a férfi uralkodik a helyzet felett, a kezében van az arany érem, jelenti a pénzt, az anyagiakat, a munkát, a hivatást, de az értékeket is. Ez a férfi figyeli a dolgokat, segíteni fog neked. Egy bírósági ügynél lehet például az ügyvéd vagy a bíró, aki ott áll melletted. Ami a munkát, hivatást illeti, kapsz egy jó ajánlatod. A párkapcsolat területén ő a király, tehát elvárja az elismeréseket, de ő is értékel téged. És ez volt az általános jóslás, a téma a tolvaj. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, ha leírnád a véleményedet, és jelentkeznél a csatornámra. Nagyon szépen köszönöm, és én kívánok egy szép napod, nagyon sok szeretettel, Dendera!